Van 5 féle energiaforrás amiből az ember energiához tud jutni. Például a legelső a táplálkozás, mint energiaforrás. De a táplálkozásnak van egy ilyen visszássága, mert sokszor látod, hogyha kicsit túleszed magad, akkor nem Kejfej Jancsi vagy, hanem Feküdj Jancsi, tudod? Ami azt jelenti, hogy elálmosodsz. Tehát ha az ember elálmosodik, hát azzal éppen a lustálkodást ugye szorgalmazza adott helyzetben. Hát ha meg lustálkodik, akkor meg nincs elég energiája arra, hogy gondolkodjon. Világos ez? Tehát ezért ugye maga a táplálék mint energiaforrás ebből a szempontból érdekes, mert ha többet eszik az ember, akkor az nem plusz energiát ad, hanem maga az emésztés elvonja az energiát. Oké? És ugye az embernek energiára lenne szüksége. Akkor másik energiaforrás, mikor ellopod mástól. Ez az energiavámpírkodás. Mit jelent az? Amikor az emberek nem akarnak rád figyelni, de eléred, hogy rád figyeljenek. Vagy egy adott személy nem akar rád figyelni, de valahogy eléred, hogy rád figyeljen. Érted? Tehát az azt jelenti, hogy olyankor elvonják az energiát. De nem csak ez energia ellopás, hanem az is energialopás, amikor valaki negatívoskodik veled szemben. Oké? Pedig te nem akarod, hogy negatívoskodjanak veled szembe, és ő negatívoskodik veled szembe, és ellopja tőled az energiát. Például mondjuk leértékel. Mondjuk leértékel az illető. És azzal, hogy leértékel téged, biztos értékeltek már le életedben, és nem azt mondtad, hogy jaj de jó, mennyi energiám lett tőle, hogy leértékeltek, hanem kicsit összezuhantál a leértékeléstől. Az azt jelenti, hogy az energia távozott belőled, és kibe távozott? Hát aki leértékelt téged. Világos ez? Úgyhogy ez kemény, és ezt sokan csinálják, hogyha energiára van szükségük, akkor fogják és másokat leértékelnek, vagy másokat fogják és negatív információkkal bombázzák, és élvezik, hogy minél rosszabb állapotba kerül az illető, mert ő annál jobb állapotba kerül. Oké? Na most csak ezt meg úgy hívják, hogy etikátlanság. És minden etikátlanságot, amit egy ember elkövet, azt vissza fog kapni. Oké? Tehát hogyha így nyer energiát, akkor nem feltétlen azt jelenti, hogy más ugyanezt fogja vele csinálni, de hogy lesz olyan helyzete, ahol elfogy az energiája, az volt biztos. És akkor ugye elgondolkodna azon, hogy miért is fogyott el az energiám, akkor rájönne arra, hogy azért fogyott el az energiám, mert én is csináltam olyat, hogy elvettem más energiáját. Oké? Gondold végig, hogy minek kell tudnod olyan hírekről, amit nem tudsz befolyásolni. És nulla hatásod van arra a dologra. Tehát ami azt jelenti, hogy jó, olyan híreket kell hallanod, hogy mit tudom én, leszakad az ég, és akkor tészülj föl rá, érted, hogy vigyél esőkabátot, meg esernyőt, meg mit tudom én, érted? Mert az érinteni fog téged. De olyan hír, ami nem érint téged, minek kell tudnod? Azért, hogy másokkal ezt megbeszéld? Hát akkor az megint azt jelenti, hogy etikátlankodsz.
mert energiavámpírságról beszéltem az imént, oké? Hogy azzal tudsz energiát nyerni, hogy másoknak rossz híreket mondasz, oké? És erre ő mit csinál? Elromlik a hangulata, és az az energia amivel csökkent az ő energiája, annyi energiával neked több lesz. Na most ez meg ugye etikátlanság, mert ugye nem ebből kellene, ebből a két területből energiát szerezni, hanem van egy harmadik, ami nyilván nem olyan nagy energiát ad, de energiát ad, hogyha egy ember kimegy a természetbe, érted? És akkor mit tudom én, ahol vannak bőven növények, főleg fák, ott az a terület ahol vannak fák ugye az energiával teltebb, főleg minél nagyobb fák vannak annál teltebb energiával az a környék. Tehát az energia, a fák azok ilyen, meg a növények azok ilyen energiavonzó helyek, de nyilván elsősorban ugye a nagy terjedelmű fák, növények. És ezt tapasztalhatod is, hogy ha kimész a természetbe feltöltődsz, oké? Na most, hát ezért menekülnek a városokban a kő dzsungelből az emberek időnként, jó? Sokan ugye minden héten egyszer legalább, hát hétvégenként, ha olyan az idő természetesen. Szóval ugye ez nem etikátlan, ebben semmilyen etikátlanság nincs. Akkor nézzük a másikat. Akkor létezik olyan, hogy univerzumi energia, ami az embernek rendelkezésére állna, csak nem tudják az emberek, hogy kell ezt az univerzumi energiát megszerezni. Itt nálunk ezt tanuljuk egyébként. És ugye van még egy energiaforrás, az pedig a teremtői energia. A teremtői energiát azt nem tudod megszerezni, azt megkapni tudod. Az kizárólag azok kapják a teremtői energiát, akik teremtenek éppen. Tehát teremtésre született a teremtői energia, oké? De ezt kapja az ember, célzottan az adott személy, oké? Tehát például mondjuk éppen teszel magadért, vagy éppen teszel valamit a családodért, vagy éppen teszel valamit közösségért, vagy éppen teszel valamit az emberiségért, vagy éppen teszel valamit a élővilágért, vagy éppen teszel valamit a valami élettelen, jelentős dologért, vagy éppen teszel valamit a lelkedért, a tudatosságodért, a logikádért, oké? És van még egy, hogyha éppen teszel valamit a teremtődért, oké? Arra is kapsz energiát.